Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, illetve nagy szeretettel köszöntöm meghívott vendégeinket itt a Paulus Café-nak az emeleti külön termébe. A tizedik utolsó tehetség esténknek a témája Pécs a kultúra városa, Janusztól a jelenkorig. Ezt a címet választottuk, és ehhez a címhez igazítottuk a meghívott vendégek névsorát is. Elsőként szeretném bemutatni rögtön mellettem Jankovics László tanárurat, a Bölcsészettudományi Karnak az intézetigazgatóját. Mellette ül Takács József tanár úr, szintén a Bölcsészettudományi Kar oktatója, és emellett pedig az LKF 2010 pályázatíró csapatának egykori vezetője, és végül, de nem utolsó sorban Ágoston Zoltán kritikust, a Jelenkor folyóiratnak a főszerkesztőjét, aki, ha jól tudom, amúgy szintén benne volt az LKF pályázatnak az elkészítésébe, de erről majd fogunk egy kicsit később beszélni. Engem továbbra is Kovács Péternek hívnak. A tehetséggondozó iroda vezetője vagyok itt a PTN. Úgyhogy vágjunk is bele a ma esti beszélgetésünkbe, és rögtön azzal szeretném kezdeni, hogy amikor igyekeztem a meghívott vendégek önéletrajzát áttekinteni, akkor az életrajzi tény ötlött a szemembe, hogyha jól informálódtam és jól tudom, akkor egyikük sem Pécset született. Remélem, hogy ez az információ helyes, úgyhogy szerintem kezdjünk onnan, hogy kinek és milyen formában került Pécs városa az életébe, hogyan kerültek ide, és miért kerültek ebbe a városba. Tanár úr, szerintem kezdjünk innen, és mikrofonba kellene majd. Én egy hanyag családban nőttem fel, és volt egy naptár, ahol különböző képek voltak városokról, és valahogy ott maradt az a kép, amelyik a pécsi dzsámit ábrázolta. Ez bennem így megragadt. Azt szeretném mondani, hogy életemben először a felvételén voltam Pécsett. Én győri vagyok eredetileg, és azért jöttem ide, mert akkor a győri Révai gimnáziumból nagyon sokan Pécsre jöttek. Tehát aki nem akart hazánk szívébe menni egyetemistának, az általában Pécsre jött, és hát nagyon sok barátom itt volt, úgyhogy ezért jöttem ide. Én alföldi vagyok, Békés megyei, Szegeden végeztem az egyetemen, vagy egészen pontosan, amikor végeztem, akkor már itt éltem Pécset, mert az utolsó egyetemi évemben leigazolt a Jelenkor szerkesztősége szerkesztőnek, amit akkor még nem Ágoston Zoltán vezetett, persze, mert ő annál fiatalabb ember. És én tulajdonképpen a Jelenkor miatt maradtam itt. Amikor idejöttem, akkor volt egy meghallgatás a Jelenkor szerkesztőségében, hogy egy irodalmi lap szerkesztője, a lapnak egy nagy tekintélyű költő volt a szerkesztőbizottság legfényesebb tagja, Csorba Győző, ugye róla van elnevezve a megyei könyvtár Pécsett. Csorba Győző, amikor meghallgatta az én bemutatkozásomat, utána odajött és megszorította a kezemet, és azt kérdezte, hogy tényleg nem dunántúli vagy? Hát nem mondom, hát alföldi. És a családod se a Dunántúlról származik? Nem egészen volt számára világos, hogy hogyan lehetséges, hogy egy ember egészen értelmesen szerepel itt, egy fiatal ember egészen értelmesen szerepel, és alföldi. Az alföldön tehetséges emberek vannak az alföldön, hogyhogy. Körülbelül így kezdődött a pécsi éveim. És aztán itt maradtam, mivel a kérdés részben gondolom erre is vonatkozik, hogy hogyan tud megtartani egy város olyan értelmiségieket, akik nem benne nőnek föl, nem benne gyerekeskednek. Én azt tudom mondani, hogy részben azért maradtam itt, mert kaptam egy művészlakást a várostól, és néhány évig egy meglehetősen nyomorúságos, de az én számomra akkor egy életemnek egy olyan időszakában, amikor munkanélküli voltam 5 éven keresztül, és csak óraadó tanár voltam, nem a Pécsi Egyetemen, hanem még Szegeden. Abban az időszakban ez a megélhetést jelentette, és azért itt maradtam. Ha nincs, akkor nem maradtam volna itt Pécsett.
egy város nagyon is tehet azért, hogy ott maradjanak azok az emberek, akikre aztán lehet, hogy 20 év múlva szüksége lesz. Azt hiszem, hogy nekem játszotta át aztán ezt a művészlakást. Valóban így történt. Később Böhm Gábor tanár úr kapta ugyanazt a művészlakást. De ez nagyon is fontos dolog szerintem, és hozzá kell, hogy tartozzon egy városnak a várospolitikájához, hogyha okosan gondolkodik. Igen, hát itt, akik itt vagyunk, egy ilyen értelmiségi hálózatnak a része vagyunk, ez látszik, hogy lakások és egyebek. Én abba a, tehát hogy másodjára, vagy második szempontból azért maradtam Pécsen. Elsősorban az elsőt mondom, az sport volt, mert én a Dombóvári gimnáziumban jártam, én tornamegyei vagyok, és akkor sport miatt kerültem. Ide volt egy Komarov nevű gimnázium, ami sporttagozatos volt, ami a Babics gimnázium most, és én sprinter voltam, 100-as, 60-as futó, ilyesmi, és akkor, tehát ez volt az egyik dolog, és az akkori PMSC-nél igazoltak le, és akkor aztán az egyetemnél ott döntenem kellett akkor, hogy melyiket csinálom, és akkor az egyetemet választottam, és az egyetem az pedig az volt, hogy én harmadévesként kerültem ide, és egy albérletben laktam olyan srácokkal, akik már az első évfolyamban jártak a magyar esztétika szakra, amiben a Jankovics László tanár úr volt az első, tehát ők voltak az első évfolyamosok, és én rövidesen bekerültem a egy év katonaság után ugye a harmadik ilyen csoportba, ami ugye már egyetemi képzésként folyt, mert azt megelőzően ugye nem volt itt, hanem csak főiskolai képzések voltak. Amit meg Takács tanár úr mondott, ugye az meg még azzal összefüggésben lesz, amiről beszélünk, mert Janusról és egyebekről fogunk beszélni, és a Csorbagyőző fejében nyilvánvalóan ugye a római Limeszen belüli Pannónia volt az, ami egy kultúrtáj, az azon kívül eső, a Limeszen kívül, tehát ugye azon kívül eső dolog, az az Alföld, ahol a korban itt virágzó római kultúra van, Szopjáné van, amott pedig jazigok, és nem tudom, kik lovagolnak a pusztákon, ugye, akkor megfelelő időpontjában. Ez voltam én. Már bele is mentünk abba a témába, amiről még fogunk egy kicsit beszélni, viszont ha már itt tartunk, akkor megkérdezném, hogy a teremben résztvevők közül hányan vannak úgy, hogy nem pécsiek, csak egyetemre kerültek ide, úgyhogy akkor a többség szerintem azonosulni tud ezzel az állásponttal. És hányan terveznek Pécsen maradni? Ha van lakás. Igen, tehát azért ez már egy kisebb szám, ez csak azok kedvéért mondom, akik nem látják a felvételen, hogy azért ez azért már jóval kevesebb, egy negyede volt annak a csapatnak, aki jelentkezett. Jó, beszélgessünk akkor egy kicsit arról, hogyha már szóba jött itt az ókor, illetve az ókori Pannónia és Hunnia, nem tudom, hogyan nevezzük az alföldi területet, világa, akkor egy kicsit nézzük meg a városnak a történetét, tehát mielőtt így a mostani időszakunkról, vagy mondjuk a belátható esetleg elmúlt 30 évről és annak a fordulópontjairól beszélnénk, hogy mik voltak a város történetében azok a korszakok, amelyek a kulturális teljesítményükkel együtt meghatározóak lehettek. Akár itt most nagyon röviden kitérve lehet, hogy érdemes megemlíteni az ókori világot, de Jankovics tanárra nézek, mert azért a középkor végének szakértőjeként ott lehet, hogy lesz még egy időszak, ahonnan érdemes lenne talán elindulnunk. Lehet-e úgy az ókori világot, hogy annak a visszatéréséről beszélünk? Abszolút. Arról a korszakról, amelyet ugye reneszánsznak nevezünk, vagy legalábbis a későbbi korok így nevezték el, arról a korról, amikor hát valószínűleg azok az ókori emlékek, amelyeket mi most látunk, azok már nem nagyon látszottak, mert részben a föld alá kerültek, részben pedig elhordta őket a szorgos lakosság építőanyagnak. De ez is mutatja azt, hogy az ókornak a maradandó értéke az nem a fegyverek, nem a falak, hanem a latin és a görög nyelv. Ez a korabeli itáliai humanistáknak és az általuk nevelt Janus Pannoniusnak a meggyőződése volt. Hát az a fajta gondolatmenet, hogy a fegyverek, az építmények, ilyesmi, minden elpusztulhat, de a nyelv és az abban megőrzött kultúra az megmarad. Ilyen értelemben nevezhette magát Janus Pannonius Pannoniusnak, és ilyen értelemben gondolhatta magát szellemi értelemben római polgárnak. Van egy verse, amelyben
Róma beszél a vendégekhez, és úgy szólítja meg a beszélőt, nyilván a poétát, hogy te, aki egykor a polgárom voltál. Valamikor Pannonia egy virágzó hely volt, ezt azért lehetett tudni Janus Pannonius korában is, és ő vele, és az ő korának, itt meg kell említeni a nagybácsit, Vitéz Jánost, az ő törekvéseik eredményeképpen egy rövid időszakra visszatért az a lehetőség, hogy a római kultúra, a latin-görög kultúra visszatér Pannoniába. A költőnek a neve is ezt mutatja egyébként, hogy ő Csezmicei János néven látta meg a napvilágot, és a választott neve egyrészt a Pannonius, ami egy missziót mutat, tehát hogy ebből a Hungáriából Pannoniát varázsolni. Ő használta egyébként az egész országra először ezt a nevet. Másrészt pedig Janus az az ős római istenség, aki a római mitológia szerint a kultúrát terjesztette el Itália barbár népei között. Tehát azt gondolnám, hogy az, ez a korszak, ez az időszak egy egészen kivételes időszak volt. Azt a lehetőséget teremtette meg, ami aztán hosszú ideig nem tért vissza, legalább egy nemzedék, egy fél nemzedék ideig. Hát gondoljunk bele, hogy az első humanista európai egyetem az a Pozsonyi Egyetem volt, amelynek az alapító bulláját Janus Pannonius hozta el Rómából. Más kérdés, hogy hát 1472-ben után, amikor hát összeesküvést szőttek a nagy király Hunyadi Mátyás ellen, és ez nem sikerült, az utána következő néhány évben ez a Pozsonyi Egyetem, hát hogy mondjam, megszűnt. Ők hozták valószínűleg, amennyire lehet látni, egy utolsó kísérletként az első nyomdát Budára, de a nyomdász is nagyon hamar elment. Hát egy nagyon fontos törekvés volt, és hát ennek a törekvésnek egy kiváló szervező Vitéz János, és egy elképesztő tehetség Janus Pannonius volt a névadója, a legfontosabb figurája. Mi szépet mondja ki még erről? Ugorjunk egy kicsit tovább, és próbáljunk meg nagy léptékekben eljutni, mondjuk a 20. század elejéig, ami tudom, hogy egy nehéz és nagy feladat lesz, de azért vannak itt olyan csomópontok, amiket szerintem érdemes lenne a város életéből felemlíteni, akár itt a török kornak az időszakát, hogy milyen lenyomatot hagyott a mai város szerkezeten, és akár az utána jövő időszaknak mondjuk egy-két meghatározó személyiségét, mint mondjuk Klimó Györgyöt, aki azt gondolom, hogy a város kulturális élete szempontjából nem megkerülhető szereplő. Mindjárt visszamegyek néhány évszázadra, ha ez megengedhető. Tehát ugye volt nekünk egy egyetemünk, az ember, volt egy olyan év, amikor ugye hát kerekéforduló volt, 650 évesek voltunk, és akkor lehetett mondani az előadáson, hogy én már 650 éve mondom önöknek ezt, hogy a kis számolással még most is megy, csak egy nagyobb számot kellene kitalálni. Ez az egyetem, ugye megint csak azt lehet mondani, hogy nem uralkodói kezdeményezés volt, hanem a pécsi püspöknek a kezdeményezése volt, és a pécsi püspök Koppenbachi Vilmos idejéig élt. Az egyetemhez kötődő képi ábrázolásokon rendszeresen megjelenik Nagy Lajos királyunk, mint aki hát oroszlán részt vállalt ebben. Ezt itt a kamera által nem látható Fedeles Tamásra pillogok, ezt azért árnyalni kell ezt a képet. Tehát nagyon nagy király volt Nagy Lajos, de elsősorban, hát hogy mondjam, militáris és sportcentrikus uralkodóként vonult be az európai történelembe. Jellemző módon, amikor a lengyel-magyar personálunió létrejött, akkor átmenetileg elsorvadt a Krakói Egyetem is. Tehát a püspök volt az ebben az esetben is, aki kezdeményezte a dolgot. A püspökökkel folytatva, tehát valóban nem csak Klimó György, hanem már az elődje, Berényi Zsigmond és a Klimó György, Zicsi Gyula, akinek ugye azt az épületet köszönhetjük, amiben tanítunk, folyamatosan foglalkoztak azzal a gondolattal, hogy hát, ha vissza lehet hozni az egyetemet, vagy újra lehet indítani az egyetemet, Pécsett. Ha megnézi az ember a Klimó könyvtárat, az
tulajdonképpen egy egyetemi könyvtárnak épült, tudományszakok szerint is így beosztva. Ami Zichy Gyulát illeti, hát a legérdekesebb, és ez egy jelképes dolog, hogy ugye, amíg egyetem van Pécsett, addig örökös használatra átadta a püspöki könyvtárat a Pécsi Egyetemnek, és az utolsó szerzeményezése a püspök idejében ennek a könyvtárnak az a Janus Pannonius műveinek a bázeli kiadása volt, tehát van egy ilyen érdekes együttállás. Azt gondolnám, hogy ebben a korszakban a főpapoknak a tevékenysége az alapvető volt. A püspöki város volt az, ami a legjelentősebb dolgokat művelte Pécs történetében. Többször visszatért, hogy azért itt évszázadokon keresztül ugye az egyetem egy ilyen kulcskérdés volt. Volt már olyan beszélgetésünk, ahol a 100 éves centenáriumhoz kapcsolódóan beszélgettünk a Pécsi Egyetemről, illetve a magyar felsőoktatásnak a történetéről, de akkor kicsit kinyitva a kört, és most Jankovics tanár úrtól elvéve a szót, tovább lépnék, és kérdezném igazából mindegyikőjüket, hogy önök szerint egy ilyen vidéki város életében maga az egyetem, az mit jelent? Milyen funkcióval bír, milyen szerepet tölt be akár az itt élők életében, akár a város kulturális életében? Pécs magyarországi léptékben a nagyobb városok közé tartozik, Európa léptékben egy viszonylag kicsi középváros. Egy ekkora városnak elképesztően nagy jelentősége van, hogy van egy nagy egyeteme, vagy nincsen. Majd, hogy nem azt mondanám, hogy ez a legfontosabb dolog, hosszú távon talán a legfontosabb dolog egy ekkora méretű város szempontjából. Ha csak az a város nem valami nagyon speciális helyzetben van, és nem tengerparti kikötő, és így tovább, tehát nagyon sok fajta város van természetesen, de egy olyan elhelyezkedésű városnak, mint amilyen Pécs, szerintem az egyetem a legfontosabb intézménye. Ez persze, ez egyrészt gazdasági kérdés. Tehát a legnagyobb foglalkoztatók egyikéről van szó. Az, hogy hány hallgató jár a Pécsi Egyetemre, az meghatározza azt, hogy hány vállalkozó fog tönkre menni a városban, aki vendéglátással foglalkozik, aki, és így tovább. A Pécs város polgárainak jelentős része az egyetemből él, noha nem tud róla, vagy azt hiszi, hogy ilyen kapcsolat nincs is. De ez ilyen értelemben elképesztően fontos dolog. És hát a városi elitnek az utánpótlását is nyilvánvalóan az egyetem tudhatja biztosítani, néha tudja, néha nem tudja. Úgyhogy ez nem kérdés, hogy ez egy rendkívül fontos dolog. Hát ez abszolút így van. Az, hogy ami ugye nagyon későn jut hozzá relatíve Pécs ehhez a újból. Ugye az első magyarországi egyetem után ugye óriási ez a mindenben, a társadalmi szövetben, a kultúrában is van egy nagyon-nagyon nagy szakadás. Amit itt a Jankovics tanár úr mondott, ugye a 20. századnak az egyik leghíresebb horvát írója, Miroslav Krleža, aki itt volt kadét ebben a városban, tehát ugye katona tiszt növendék, ugye? A 10-es években, a világháború előtt, közvetlenül megelőzően, és ő nagy esszéista is volt, és ő Janusról is írt természetesen, hiszen Janus horvát volt, mármint a származását nézve, és Korvini reneszánsznak nevezi egyébként a Mátyás féletet, külön így határozza meg ezt a sajátos olyan reneszánszt, amit Jankovics tanár úr ugye szépen röviden összefoglalt, mert ez nem magától értetődött, hogy ezen a területen, azon a bizonyos északi barbarosz helyeken, ugye Rómából nézve, ez egy ilyen hely volt, és Januszt állandóan ezzel finanszolva ugye héklizték, vagy
szivatták, vagy nem tudom, ugye, hogy az ő anyukája az medve volt, meg ilyen, ilyen dolgokat hánytak a szemére. Ugye Barbara volt az édesanyja, és akkor a Barbarossa az nagyon jól stimmelt ide ez a dologhoz. De tehát vissza oda, hogy van ez a valami, ez a nagyon színes, nagyon magas kulturális nívó, amit, a, amit például ugye a valószínűleg a pécsi püspöki udvar, Janus udvara is, ha megnézzük, akkor, akkor ha látnánk, ha újból látnánk, és a szemünk előtt egy, akár egy filmként peregne, akkor látnánk, hogy ez milyen minőség. És utána ugye a török pusztításban teljesen átalakul a város. Tehát nagyon érdekes, hogy például, hogy egy ilyen érdekességet említsünk, ugye a költő hadvezér Zrínyi, ugye az fölégeti a várost. Ugye az a 1663-64 fordulóján a téli hadjáratban. Elmegy Eszékre, fölgyújtja az egész hidat, amin mindig azon a fahidon jöttek át ugye a csapatok, amikor Dunántúl vagy Bécs felé vonultak. Az fölégeti és bejön, és mellékesen, egyébként mellékesen fölgyújtja a várost, berohadnak ott a szigeti kapun, hogyha valaki ott a ferences templom mellett néz, ott a szigeti kapun, ott kell elképzelni, hogy bevágtatnak a katonák, és Zrínyi fölperzseli a várost. Ugye nagyon érdekes ilyenkor, hogy az embernek az identitása, hogy pécsiként, ugye, meg a magyar nemzeti identitása, az egy picikét ellentmondásba kerül, mert ő egy török várost gyújtott föl. És akkor, szóval ezek ilyen érdekes dolgok. És utána pedig egy nagyon soványka igazából a itt nagyon kicsi város összetöpörödik, fölgyújtják, utána még többször az összes lakosát nagyjából kardélre hányják, ugye a szerb rác betörés 1700-as évek elején, és a többi, és a többi. Hát a visszafoglaláskor eleve ugye szintén rengetegen meghalnak, és a 1700-as évek egy ilyen nagyon lassú újraéledés, és amikor a Klimóhoz ugye elérünk, hogy a püspöki város elkezd megint egy ilyen nagyon fontos kulturális nívóhoz jut el. Tehát, hogy de mind, ez mind érdekes történet, de az egyetem az csak tényleg a 921 ekkor tér ide vissza. Az egy egyszerűen egy másik nívó. Egy másik nívója a városnak, amikor van. Bizony, én azt hiszem, hogy a szocializmusban, szóval, hogy fájóan érzékelni lehetett Szeged, Debrecen és Pécs között azokat a dolgokat, hogy nem volt, ugye a bölcsészkarról beszélek én itt most, hogy az csak a 80-as évek elején lett újból egyetemi szinten, tehát hogy sorsdöntő. Én ezzel kapcsolatban gondolom, vannak itt jogászok a teremben. Azt szeretném mondani, hogy ez valóban egy nagyon súlyos dolog volt, ugye 40-ben a bölcsészkar átkerült Szegedre, és aztán 45-től 48-ig hiába próbálkozott a város, még egy ilyen nem hivatalos egyetemet is beindítottak, volt leckekönyv meg minden, de hát csak nem sikerült, és végül is egy állami pedagógiai főiskola lett a bölcsészkar helyett, és külön választották az orvosokat és a jogászokat. De a jogászok, ezt a Benedek Ferenc jogtörténész, római jogász kollégánk már nincs közöttünk, mondta, ők annyira akarták, hogy visszajön a bölcsészkar, hogy a könyvtár gyarapításnál kifejezetten figyeltek arra, hogy például filozófiai munkák, amelyek a legfontosabbak, bekerüljenek a könyvtárba, és amikor visszatért az egyetemi képzés, az akkor szerintem még talán nem 100 éves, de a 100 év közelében járó Úriás Nándor, szintén jogtörténész professzor, verset írt a bölcsész egyetemi képzés visszatérésének a tiszteletére. Tehát volt itt egy jól látható hiány, ami a város szellemi életében is megjelent. Ha belegondolunk, a jelenkornak az egyik legfontosabb szerkesztője, Csordás Gábor, ő nem bölcsész volt, hanem orvos volt. Orvos volt. Tehát volt itt egy olyan érzés, amit én tulajdonképpen a végét kaptam el, és az elejétől fogva vettem részt változó mértékben. Ugye azt tudni kell, hogy a pedagógiai főiskolából tanárképző főiskola lett, és engem még arra vettek fel, magyar történelem szakra, de mi alatt a Varsói szerződés vendégszeretetét élveztem, tehát katona voltam, az alatt kiderült, hogy egyetem lett, a egyetemi kar lett,
a tanárképző főiskola, és az új rektor, Ormos Mária, rektorságára készülő Ormos Mária azt mondta, hogy a magyar történelem szakot normális ember nem tudja elvégezni. Ez szerintem erre vannak ellenpéldák, de hogy minden esetre nem lehetett ilyen szakpárt, úgyhogy el kellett jönni itt a parkban, mászkáltam, és aztán fölmentem a szomszédos épületbe, és ott kellett átvételizni magyar esztétika szakra. De azt lehetett látni, hogy messze nem volt olyan sűrű szövésű a városnak a kultúrája, mint egy nemzedékkel ezután. Tehát most, ami van, azt gondolnám, hogy sok szempontból Debrecenről és Szegedről van szó ugye mindig. Azt lehet mondani, hogy nem kérdés, hogy ugyanolyan elképesztően érdekes, és azért nem akarom mondani, hogy mennyiben vagyunk jobbak Szegednél és Debrecennél, mert azzal tulajdonképpen rossz hírbe keverném a másik két egyetemet. Tehát egészen más lett a világ attól, és elkezdődött egy tudományos szinergia. Tehát elkezdődött az, hogy a orvosok és bölcsészek, jogászok és közgazdászok, ugye tudjuk, ott nagyon szoros volt a kapcsolat, onnan nőtt ki a jogi karból a KTK, de hogy a legkülönbözőbb disziplinák időnként találkoznak, és nem erőltetve, hanem teljesen váratlanul lehet együtt dolgozni. Tehát mit tudom én, a mellkasi sebész Molnár F. Tamás és a történész Bagi Dániel közös publikációt ír. Ennél finomabb dolgot nem lehet találni egy város életében. Rohamléptékben haladtunk végig a magyar és város történetén, de azért eljutottunk úgy, ahogy a rendszerváltásnak az időszakáig, és itt azért már kihallatszódott a hozzászólásokból, hogy az egyetemi karnak, vagy az egyetemi karoknak az újjászervezése, az egy ilyen fordulópont volt. Ha jól sejtem, akkor mindegyik résztvevő a rendszerváltás környékén lehetett annyi idős, mint amennyi most én, vagy itt a teremben résztvevők lehetnek, ez a 20-as éveik, ugye 28 év környékén. Milyen volt ekkora a városnak a kulturális és szellemi hangulata? Azért jól érzékelhető volt, hogy az egyetem megszűnése után van valamiféle hiányérzet, vagy hiátus, de azt mondjuk képes volt-e betölteni egy akkor elinduló irodalmi folyóirat, és az a köré csoportosuló értelmiségi kör, vagy hogyan és mint volt érzékelhető egyáltalán az, hogy itt valami készül a 80-as években? Én erre egyrészt azt mondanám, hogy én 1988-ban, tehát a rendszerváltás előtt egy évvel igazoltam ide, mint mondtam, a Jelenkorhoz. Akkor a Jelenkor volt az ország legjobb irodalmi lapja, ez nem is volt kérdés. Egyetlen más laphoz nem mentem volna el szerkesztőnek. Tehát ez volt az a... Tehát ha az ember leigazol valahova, az legyen lehetőleg a Bajnokok Ligája győztese. Tehát úgyhogy én leigazoltam a Jelenkorhoz, mert úgy gondoltam, hogy ez a legjobb. És a Jelenkor tekintélyes folyóirat is maradt. Tehát a Jelenkor egy példa arra, hogy a rendszerváltás, egy olyan kulturális intézményre példa, hogy amely a rendszerváltás előtt is a maga kicsi területén, a magyar irodalmi kultúrában rendkívül jelentős, és ezt a tekintélyét képes megőrizni azt követően is, hosszú távon is, minden nehézség ellenére. Amit hozzátennék a dologhoz, ugye én szegedi egyetemistaként jöttem ide, és szegedi egyetemistaként 88-ban, 89-ben az alapvető élmény az volt, hogy egész más városba kerültem, mint amilyen Szeged volt. Az egyetem az egy komoly dolog volt Szegeden, de a város nem. Egyszer csak kiderült, hogy fantasztikusan jó kortárs kiállítások vannak. Megismertem az első 3 hétben 15 kiváló festőt, miközben Szegeden egyetlen egyet sem ismertem. És nem láttam egyetlen jó kiállítást, láttam azt hiszem összesen 7 szegedi évem alatt, amikor Elkazovszkijnak egy kiváló kiállítását Pestről levitték a
az egyik szegedi műveletési központba. Tehát zeneszerző, kiváló kortárs zeneszerző élt a városban, akinek a kompozícióját hallottam az első fél évben. Kortárs kultúra volt, élő kortárs kultúra volt. Ez akkora különbség volt Pécshez, Szegedhez is, Debrecenhez is képest. Ilyen csak Pesten volt akkoriban. Világos, Magyarország az egy unitárius ország, ugye a regionális tudományban így nevezik azokat az országokat, amik egyközpontúak, abszolút egyközpontúak, és a centrumnak a vonzereje baromi nagy és megkérdőjelezhetetlen. Magyarország ilyen ország, kiváltképp ilyen lett 1920 után, ez így is marad, belátható ideig, sőt, valószínűleg örökre, amennyire van ilyen, hogy örök. Nincs. Azoknak a kisebb városok, azok közül a kisebb városok közül, amelyeket én valamelyest megismertem, azok közül a kulturális sűrűség, a kulturális háló sűrűsége, a nemzetközi kapcsolatoknak, a művészeti, kulturális nemzetközi kapcsolatoknak a jelenléte, ebben ez nem számomra nem volt kérdés 89-ben se, és később se, hogy Pécs jobb, mint a vidéki rivális városok. Minden Szeged iránti szeretetem ellenére ezt kell, hogy mondjam. Igen, azt én is úgy tapasztaltam, hogy a pécsi városi kultúra az egyrészt volt egy érdekes módon, ugye a korabeli kommunizmusban egy a politikai központja is egy érdekes módon ilyen kultúra támogató volt, tehát ezt le kell szögezni. A megyei tanács általános elnök helyettese volt ez az ember, a Takács Gyula, aki tehát a hatalmi központból támogatta a kortárs művészeteket. Tehát, hogyha a Múzeum utcát, meg ilyeneket elmennek, megnézik, vagy látták már nyilván sokan, ezeket a dolgokat, vagy a csontvári képeket, meg mindent, ez mind ennek az érának a terméke. Ekkor jött létre, úgyhogy ez volt az egyik oldala, tehát, hogy semmelyik másik városban nem voltak hatalmas csontvári képek, és sorolhatnánk. Ugye ez az acéli kultúrpolitikának egy viszonylag ilyen kedvezményezett, külön kis mintavárosa volt. Ez az egyik oldal. De a másik oldalról valóban volt egy szubkultúrája, vagy egy alternatív kultúrája, ami meg a nem legális, vagy a fél legális kultúrája volt, és azokban voltak mindenféle underground zenekarok, ennek a Havasréti József tanár úr ugye a kiváló szakértője, aki számos publikációban ugye ezt megírta, úgyhogy egyrészt a budapesti underground kultúra és a pécsi között eleve volt egy kapcsolat, tehát jöttek-mentek ezek az emberek a két város között, ez megint nem volt jellemző más városokban. A képzőművészek tényleg, amit Takács tanár úr az előbb mondott, ugye egy pécsi műhely nevű fantasztikus kortárs, ilyen neoavangárd és mindenféle egyéb kategóriákkal jellemezhető képzőművészeti csoportosulás volt, amelyik mára visszatekintve kihagyhatatlan a 70-es, 80-as évek közép-európai bármilyen publikációja van, akkor az nem maradhat ki belőle, tehát Pincehelyi Sándor és társai. Szóval, hogy ilyen volt ez a másik oldala a dolognak, és a jelenkor ilyen értelemben az egy államilag létrehozott valami, ugye 58-ban hozták létre, és tulajdonképpen 80-as évekre ez egy nagyon furcsa dolog, mert természetesen állami, tehát a hivatalos nyilvánosságnak a része volt egyrészt, másrészt a benne megjelenő közlemények, azok mindig vagy egy számosan feszegették ezt a hivatalos nyilvánosságnak a tűrőképességét. Már a 60-as években az egyik akkori főszerkesztőjét elzavarták politikai okoknál fogva. Mésző Miklós nevű írónak egy drámája, az Ablakmosó volt az, ami kivágta a biztosítékot a pártközpontban. Tehát, és ezek később is voltak. A 70-es és a 80-as években újból voltak ilyen szövegek. Tehát tulajdonképpen egy ilyen állami kultúrában egy annak a minisztériumnak felelős
pozíciót betöltő főszerkesztő, Szederkényi Ervin volt az, aki próbált ezen az érdekes határvonalon egyensúlyozni, hogy hogyan lehet a korabeli cenzúra határait betartani, és ugyanakkor hogyan lehet ezen belül mégis olyan szabad szövegeket olvasni, vagy közölni, amilyen mondjuk az Eszterházy Péteré, vagy a Nádas Péteré, vagy stb., amik, még egyszer mondom, szembe mentek ezzel a nagyjából ezzel az állami kulturális politikával. Szóval jelenkor az egy ilyen érdekes képződmény volt ekkor, tehát picit ilyen keresztponton, keresztútján állt ennek a dolognak, amit az előbb mondtam, a másik szcénában könnyebb volt leírni, hogy ez az állami és ez az underground, itt meg valamiféle ilyen furcsa egy ilyen állami intézményen belül, vagy hivatalos intézményen belül jelentek meg a bástyákon belül, hogy úgy mondjam, ilyen, nem tudom, szabotőrök, vagy nem tudom, micsodák. A gerillák. Úgyhogy, és hát a rendszerváltás után ugye rengeteg, vége volt a cenzúrának, ugye rengeteg új és új folyóirat jött létre. Ez egy nagyon nagy versenyt hozott létre, de persze az állami intézmények a korábbiakban, és ez a pécsi többi intézményre is igaz, ugye az azt jelentette, hogy finanszírozták is őket. Tehát miközben politikai ellenőrizték őket, aközben megadták a működésükhöz szükséges pénzt. Ez a rendszerváltással megváltozott, mert szabadon lehetett mindenféle dolgokat alapítani, ám de pénzt nem kaptál hozzá. Tehát ez egy ilyen érdekes ügy. Tanár úr, még szeretnél hozzátenni valamit? Nem. Jó, akkor egy újabb meghatározó pont, hogyha az elmúlt most már 32-33 év történelmében tovább haladunk, akkor az nyilvánvalóan a 2010-es esztendő lesz, amikor ugye Pécs városa Európa kulturális fővárosa volt. Azt gondolom, hogy ez egy olyan projekt, aminek talán a hírét azok is hallották, akik nem a város szülöttei, vagy később kerültek ide a városba. Hogyha más nem, akkor ugye a betonba öntött valóságát, vagy a megmaradt épületeket, térfelújításokat bizonyosan használják akár mind a mai napig. Én arra szeretnék kérni mindenkit, nyilván itt vannak olyanok, akik bevonódtak a projekt ilyen-olyan különböző fázisaiba, akár a projekt szellemi elképzelésétől kezdve a pályázat elkészítésén át a megvalósításig és a különböző programelemekig, hogy így az elmúlt 12 év táblatával visszatekintve ez egy jól sikerült projekt volt, és jót tette a város kulturális életének ez az év. Felemás, én azt gondolom, hogy felemás eredménnyel járt, és az nem kis eredmény, különösen a mi országunkban. A fél siker az tulajdonképpen a mi országunkban szerintem egészen sikeres dolognak számít. Ugye a Európa Kulturális Fővárosa program akkor, amikor csináltuk, itt nem egy évről van szó, hanem tulajdonképpen ötről. Legalább öt évvel korábban kell elkezdeni egy kulturális főváros programot, mint hogy megcsinálja az ember. És az a folyamat, ami elvezet magához, ahhoz az évhez, amikor ezt a címet viseli egy város, Pécs 2010-ben viselte, az a folyamat bizonyos értelemben azt mondanám, hogy legalább olyan fontos, mint maga az év. Mert az évben valószínűleg vannak tök jó események, koncertek, meg kiállítások, meg dervisek forgótánca a Széchenyi téren, és müezzin hangja a Városháza tornyából, és így tovább, egy csomó Buena Vista koncert a Dóm előtt, és így tovább. Tehát mindenféle tök érdekes dolog van, de a kulturális főváros programok nem erről szólnak, hanem arról szólnak leginkább normálisan Európában, hogy az a tanuló folyamat végbe megye, amely megtanítja részben
együttműködni a kulturális szereplőket és a politikus szereplőket és a gazdasági életnek a szereplőit egy adott városban, és megtanítja őket arra, hogy úgy gondoljanak a saját városukra, mint egy európai városra. Hogy európai léptékben, legalább regionális léptékben gondoljanak a saját városukra, a saját kulturális intézményükre, a saját tevékenységükre, és ne pedig úgy, hogy az egy pécsi kultúra. Pécs nem érdekes az Európa Kulturális Város Program szempontjából, túl kicsi. A kapcsolati háló az érdekes, az európai kapcsolatok az érdekesek, amik létrejönnek, kidolgozódnak, és ha fönnmaradnak. Most ez a folyamat, ez elindult, és szerintem sok érdekes dolgot hozott magával. De nem tudott kiteljesedni. Részben azért, mert az emlegetett felek, politikus szereplők, gazdasági szereplők és értelmiségieknek a közötti bizalmatlanságnak a foka az rendkívül magas volt. A magyar egy olyan társadalom, amelyben a bizalmatlanságnak a kultúrája uralkodik. Ez hagyományosan így van. A társadalmi bizalom az rendkívül alacsony fokú. Mindig mindannyian úgy kezdünk bele a saját közösségi projektjeinkbe, hogy azt feltételezzük a másik félről, hogy ki akar használni bennünket. És azt feltételezzük, hogy csak ha nagyon odafigyelünk, csak akkor tudjuk keresztülvinni a dolgainkat. Nagyon ritka esemény. Különösen akkor, hogyha a politika világával kerül kapcsolatba az ember. Nagyon ritka esemény, hogyha nem ezzel a tapasztalattal szembesül. Magamról is beszélek, mert hogy ennek a folyamatnak az elején én voltam az egyik főszereplője ennek a dolognak. Én magam is bizalmatlan, tele voltam bizalmatlansággal az összes többi szereplővel kapcsolatban. Úgy értem, hogy a nem értelmiségi elithez tartozó szereplőkkel kapcsolatban a városban. Én magam is az okozója voltam bizonyára annak, hogy ez a folyamat nem tudott jobban kiteljesedni. És aztán jött, hogy kiegészítsem ezt a magyarázatot, jött ennek a történetnek egy újabb fordulata, ami egy újabb jellegzetes magyarországi fejlemény, a centralizációnak a fejleménye, amikor is úgy gondolta a akkori minisztérium, az akkori magyar kormány, hogy centralizálnia kell ezt az egészet, és a szervezésnek a kérdéseit azt egy budapesti központi állami intézménynek a kezébe adta. Onnantól kezdve az a tanulási folyamat, az az európai kapcsolatépítési folyamat, aminek itt helybe kellett volna végbe mennie, hogy itt helybe tanulják meg 3-4-5 év alatt az emberek azt, hogy ezt hogyan is kell csinálni, európai szintű kiállításokat hogyan kell csinálni a kiállító térbe, hogyan kell egy múzeumot vezetni európai térbe, hogyan kell az új koncerttermet, ami akkorra épült föl, kicsit később épült föl, hogyan kell európai színvonalú koncerteket megtenni. Ennek a mindennapos, hétköznapi, gyakorlati menedzsment tapasztalata az itt kellett volna, hogy megképződjön, és ennek a nagy része nem itt képződött meg annak következtében, hogy tulajdonképpen a program jelentős részét államosította a magyar állam. Az európai kulturális főváros gyakorlatok szembe menve. Ez megint azt kell, hogy mondjam, hogy a mi országunk kultúrájához tartozik. Centralizálni és bizalmatlannak lenni akkor, hogyha együtt kívánunk működni a partnereinkkel. Ilyen értelemben mondom azt, hogy fél siker volt. Ez a rosszabbik fele talán. De másrészt meg siker volt. Mert új és nagyszerű intézmények, épületek jöttek létre, a Zsolnay-Nyen Egyet fantasztikus felújítása, ennek volt köszönhető a hangversenyterem, ennek köszönhető a új könyvtárépület, ennek köszönhető a város nagyon sok közterének a felújítása, ennek köszönhető, és így tovább, és így tovább, és a 2010-es évben is voltak kiváló programok. Fél siker, de a fél siker siker. Ki a maga helyén, hogy élte meg ezt a folyamatot?
hát a Jóska látott ugye legtovább bele a folyamatba. Mi a legelső körében voltunk ketten felelősök, volt egy első köre a dolognak, magyarországi első köre, amiben mit tudom én, három, nem tudom hányra szűkült akkor le, a háromra, tehát volt egy nagyobb ilyen kandidáló város mennyiség, és akkor az első, nekünk valami két hónap alatt kellett tulajdonképpen összehozni egy ilyen elsőkörös pályázati anyagot, és akkor az intézmények átvilágításától, kulturális oktatási rendszer átvilágításától kezdve rengeteg dolgot össze kellett hozni, meg a város kultúrájáról mindenféle történeti szövegeket összehozni. Ezek voltak. Én utána ugye csináltam a jelenkor tovább, tehát én nem tudtam későbbiekben részt venni már ebben a dologban. Azt láttam, hogy igen, hát ahogy aztán lépésről lépésre kiléptek belőle a Jóska, aztán mások, és a többi. Tehát ez az együttműködésnek a hiánya az tényleg egy nagyon nagy probléma. És igazából azt látni, hogy ha valami el nem ért cél van, az EKF több dolgot kitűzött célul, például az egyetemnek és a városnak egy sokkal erőteljesebb együttműködését is. Ugye ez is azt hiszem, hogy egy olyan folyamat, ami bőven folytatható vagy erősíthető. Az egyik, a másik pedig tényleg az általános együttműködésnek a kultúráját, városi szinten megint csak, ugye, tehát ezt nem sikerült elérni. Nyilván ilyen minták vannak bennünk, ezek évtizedes vagy évszázados magatartás minták, amiket nem lehet egyszerre csak úgy eltörölni, vagy egyszerűen átírni. De azt hiszem, hogy ezeket a dolgokat, és amik a pályázati eszében benne voltak, hogy amiket ettől elvártunk, azok most is nagyon eleven célok kellene, hogy legyenek. És persze rengeteg ember, amikor érzékelte mindazt, amit az előbb Jóska elmondott, akkor kiábrándult. Ebből a folyamatból ismerünk ugye nagyon fontos ilyen embereket, akik mint a buldog tolták nagyon sokáig a civil szférából, az értelmiségi szférából jobbnál jobb gondolatokat, programokat, és aztán ezek ugye elhaltak ezen a merev a politika által, részben az állami, részben a helyi politika által épített falakon, ugye ezek fejjel nekimentek, és aztán teljesen kiábrándult embereket tudnánk ebből a művészeti értelmiségi szénából mondani, meg hát valamennyire mi magunk is ugye ezek közé tartozunk, de azért mondom, hogy ezek a célok, ezek továbbra is elevenek. Tehát újból elő lehetne ezeket venni, és most is egy ilyen ideális Pécs, egy ilyen hosszú távú programnak, hogy mivé legyünk itt. Az előbb a történeti identitásunkról mondtam ilyen érdekességet, amikor török város voltunk, meg minden. Ugye van a mediterrán város identitás variáció is fölmerült épp az LKFS években. Ugye, hogyha megnézzük, hogy mitől mediterrán egy város, azért, mert az emberek kommunikálnak egymással, kimennek a Rómába, ugye a világ egyik legszebb terét, mondjam, a Piazza Navonát mondjuk, és kimennek és dumálnak egymással. Nem kell matrészekre inni magát ahhoz az embernek, ugye, hogy jól érezze magát, hanem ugye ez a beszélgetés, mint ez az erosz, ami abban van benne, ugye? Tehát az elegendő. Tehát kimennek, és ott eltöltik a végtelen mennyiségű időt, és nem fognak rohanni, nem tudom én, nem kell feltétlenül kocsmába rohanni, vagy persze lehet valamennyit ott is, de hogy ez a színházszerűen megjelenő ugye, nyilvános terek, ahol megy ez a kommunikáció, ami nyilvánvaló, hogy ha ennyit kommunikálnak, ha ennyit dumálnak ugye az olaszok, akkor nyilván a bizalmatlanság is ugye egy alacsonyabb fokon áll közöttük, mert hiszen állandóan van ez a testközeli kommunikáció, és így, ha valakit jobban megismerek, akkor kevesebb gonoszat, ez egy alapvető szociálpszichológiai tétel, ugye akkor nyilván kevesebb, egyébként olvasom, hogy ő mondjuk gyermekeket eszik, ugye?
És akkor megismerem, és akkor hát valami hibázik ebbe a hírbe, mert nem nagyon látom azt az emberevő típusát ennek az embernek. Tehát azért mondom, hogy a bizalmatlanságot az is egy jó irány, hogyha mi mediterránok akarunk lenni, és akkor nem feltétlenül a pizzaevésben ragadnám meg ezt a dolgot, hanem abban, hogy a társadalmi gyakorlatunk hogyan alakul át a folyamatos kommunikációval, egymással való bizalmi viszonyban és ilyenekben, úgyhogy tehát tulajdonképpen egy ilyen LKF redivivus, hogy úgy mondjam, az nem lenne semmi baj, tehát én jónak látnám, és továbbra is ilyen kitűzött célként jónak látnám, mert most állunk jobban, mint 2010-ben. Lesz majd jövőre egy összehasonlítási egy alapunk. Mondanék, hogy még hozzá, hogy 2010 után Magyarországon a kulturális centralizáció tovább erősödött a korábbi időszakhoz képest. És ez azoknak a városoknak, amelyek kisebb anyagi erővel rendelkező vidéki városok, de a saját kulturális identitásukon azért dolgoznak, azoknak ez nem jó hír. Nincs meg az anyagi erejük, hogy képesek legyenek igazán, és talán nincs olyan színvonalú helyi elitjük, politikai elitjük sem, amely képes volna igazán továbbvinni olyan folyamatokat, mint amit 2010, mint lehetőséget fölmutatott. Az a helyzet, hogy a kultúra, a tudomány is, az csak akkor van, hogyha pénz van. És hogyha egy város nem rendelkezik, ha lefelé menő spirálban van, fogyó népességgel rendelkezik, fogyófogyasztással rendelkezik, csökkennek benne a munkahelyek, jelentős az elvándorlás belőle. Pécs ilyen város. Abban az esetben nagyon kicsi az esély arra, hogy mondjuk akár egy ilyen 2010-es lehetőségetnek a szintjét fönn lehessen tartani. Ez pénz kell. Ha valaki azt szeretné, hogy a városa az kulturálisan ilyen legyen, akkor be kell fektetni. És azok a városok, amelyek elszegényedőben vannak, mert az adóbevételeik jelentős részét nem tudják erre fordítani, és a helyi politikai elitjük, hát hogy úgy mondjam, többsége általában kultúraidegen, ott hát ez nehéz ügy. Tehát valójában a még nagyobb problémák jelentkeztek szerintem 2010 után, mint amilyen problémák korábban jelentkeztek. Ha ilyen jól sikerült volna az LKF 5 éve, és aztán ilyen jól sikerült volna a LKF 1 éve, amikor mi vagyunk a kulturális főváros, azt követően is egy hanyatlás történet következett volna be. Minden valószínűség szerint, egész egyszerűen azért, mert a városnak a pénzügyi helyzete az nem tette volna lehetővé a színvonalnak a fönntartását. Csak akkor talán maguk az egyedi szereplők, az ő lehetőségeik, az ő tudásaik, az ő nemzetközi kapcsolatrendszerük az erősebb lett volna, és talán az többet megtartott volna. De elsősorban mégiscsak a pénzről van szó. Ez egy ilyen műfaj. Ez így volt Mátyás király idején is, és ma is így van. És így is marad. Ez nem fog megváltozni soha. Elszaladt az időnk, úgyhogy az utolsó kérdéshez értünk. Még annyi megjegyzés, hogy egy ilyen összehasonlítási alap most talán lesz, ugye jövő évben, 2023-ban újra egy magyar város, Veszprém lesz Európa kulturális főváros, és akkor lehet, hogy érdemes lesz majd egy ilyen, vagy utána egy ilyen összehasonlító elemzést, beszélgetést lefolytatni, hogy mik voltak a hasonlóságok, különbségek, eltérések, tapasztalatok mondjuk a pécsi és a veszprémi pályázat és a megvalósulás között. Ha már irodalom és kultúra, akkor Bertók László, egy nemrég elhunyt költőnknek van egy olyan verse, aminek a zárszava ez a hiszed-e, hogy 5000-ben is lesz Pécs, úgyhogy ez az utolsó kérdésem talán egy kicsit e gondolat mentén
fordulna rá a zárásra, hogy önök szerint milyen lesz a jövőbeni Pécsnek az identitása? Most Takács tanár úr itt már egy-két ilyen negatív gondolatot felvázol, de hogy egyáltalán ezek a mostani tendenciák közepette ténylegesen milyen jövője van a városnak, illetve milyen kitörési pontok lehetnének azon kívül, hogy nyilván a pénz az minden esetben hasznos tudna lenni, de mostani adottságok között mik lehetnek azok a kitörési pontok, amiket esetleg még nem használunk ki elég jól, és lehet, hogy ezek a kultúra területén vannak egyáltalán? Nem biztos, hogy a kultúra területén vannak. Hogyha a kultúrának a kérdéseit állítjuk a középpontba, ugye egy városnak az élete ennél sokkal nagyobb, sokkal tágasabb, és sokkal, noha minden összefügg mindennel, de világos, hogy egy városban a közvilágítást fenntartani és az utcákat takarítani az fontosabb dolog, mint verset írni benne. Ez nem kérdés. Az én számomra ez nem kérdés. Tehát, és egy városvezetőnek nyilván az a dolga, hogy elsősorban azon törje a fejét, hogy ezeket fenntartsa. Tehát nekünk persze, akik egyetemi emberek vagyunk, meg a kulturális ügyekkel foglalkozunk, nekünk a kultúra fontos. Azt tudom mondani, hogy egy ilyen nagyságú városnak, ami ilyen anyagi erővel rendelkezik, mint Pécs, abban az esetben van előrépési lehetősége, hogyha az ország kormányzata kulturális decentralizáló politikát folytat. Hogyha számot vetve azzal a aszimetriával, amely történetileg örökölt aszimetria, az unitárius országból következő történetileg örökölt aszimetria, hogy a központja, a főváros az a kulturális, tudományos, stb. Források óriási többsége fölött rendelkezik a többiekhez képest, és hogy ez természetes, hogy így van, hogyha ezzel számot vetve ezt megpróbálja különböző intézkedésekkel csökkenteni. Ilyen országos politika nélkül azoknak a városoknak, különösen amelyek nincsenek benne a magyar fejlődési folyosónak, a Bécs-Budapest közötti fejlődési folyosónak a viszonylag nagy adóbevétellel rendelkező városai között, és Pécs kiesik ebből a fejlődési folyosóból, önerőből csak kicsi lehetőségei vannak. Persze a kicsi lehetőségek is fontos lehetőségek, például fönntartani, támogatni azokat a meglévő intézményeket, amik országos színvonalak a saját keretén belül. A Pannon filharmonikusokat, meg a pécsi képzőművészetet, meg a jelenkort, és így tovább. Tehát, hogy nyilván van helyi lehetőség is, de azt mondanám, hogy a léptékében a probléma az nem helyi valójában, hanem az ország kulturális szerkezete centralizációnak vagy decentralizációjának a kérdése. Ez annak idején a Pécsi Kulturális Főváros pályázatnak is az egyik központi témája volt. Ez nem változott, mert hogy a kulturális térszerkezet sem változott meg Magyarországon időközben. Tehát én azt tudnám mondani, hogy Pécsnek akkor lesz nagyobb esélye egy kulturális léptékváltásra, hogyha ezt az országos környezet lehetővé teszi. Mindaddig, amíg ez nem változik, addig itt helyben a fönntartás nagy előfeszítéseire van szükség azoktól, akik intézményeket vezetnek, mint Zoli barátom, vagy olyan helyi viszonylagos autonómiáknak, mint amilyen az egyetem, ami maga is jelentős tőkeerővel rendelkezve, még akkor is, hogyha finanszírozási problémái vannak akár a saját területén, de hosszabb távon, középtávon, az egyetemnek magának is az érdeke, hogy Pécsnek komoly kultúrája legyen. Mert egy egyetem akkor, hogyha nem veszik körül kulturális szövet
magát az egyetemet, úgy csonka lesz, és problematikus lesz. Az egyetemnek talán aktívabbnak kellene lenni a pécsi kulturális életben, és a pécsi kulturális élet szereplőinek is megnyitottabbnak kellene lenni talán az egyetem különböző kezdeményezéseire. Vannak területek nyilván, ahol ez működik, de azt gondolom, hogy, tehát, hogy ilyen helyi együttműködések sokat segíthetnek, vagy, tehát van, nyilván vannak ilyen lehetőségek. De a léptékben az országos politika szintjén a kulturális térszerkezet, tehát illető változások szükségesek ahhoz, hogy egy léptéket, hogy egy nagyobb lépést lehessen tenni. Én azt gondolom. Janko István úr. Én egy példázatszerű régi történetet mondanék kell. Itt a Korvin reneszánszról esett szó. Pécset vagyunk, legalábbis a dialógus szerint. Ketten beszélgetnek, Zsigmond és Lajos. Sigismundus és Ludovicus. A szerző egy Lodovico Carbone nevű humanista Janus Pannonius iskolatársa, akivel a kitalált beszélgetésben szót vált, eszmét cserél, az Ernst Zsigmond, az a püspök, aki Janus Pannonius után pécsi püspök, akit egyébként a Szentszék nem erősített meg, és hát furcsa körülmények között, ha jól emlékszem, Fedeles tanár úr bólogasson megfojtották, ugye? Tehát, hogy az történt, a beszélgetésnek van egy olyan pontja, hogy azt mondja Zsigmond, hogy hát bizony a nagy király nagyon haragszik azokra az emberekre, akiket drága pénzen elküldött az ország Itáliába tanulni, de ott ahelyett, hogy az országépítő tudományok kamatoztatására készültek volna fel, csak a cselszövésre képezték ki őket, úgyhogy a király azon is elgondolkozott már, hogy rendeletben tiltsa meg, hogy Itáliába menjenek tanulni. Ezt általában el szoktuk hessegetni. De ha az ember megnézi az anyakönyvi adatokat, hogy kik mentek Itáliába tanulni, azt lehet látni, hogy az 1475-70-es évek közepe után elképesztő mértékben, szinte a nulláig csökkent ezeknek az embereknek a száma. És ez azt is jelenti, hogy ezekben az években magyarországi humanistától humanista munka nem született. Ad notam Corvin reneszánsz. Mi történt, miért van ez a nagy reneszánsz mégis? Hát 1485 tájára nagyjából kiderül, hogy aragóniai Beatrixnek, a második feleségnek hát valahogy nem lesz gyereke. Egyetlen gyereke van a nagy királynak, aki hát egy Édelpek Borbála nevű alsó-ausztriai tisztes asszonyságtól származik. Mit lehet itt csinálni? Fel kell építeni többek között, idézőjelben mondom, kulturális téren egy imást, amely a szomszédos, több fiúval rendelkező, jóval régebbi, de nyilvánvalóan országunk ellen fennekedő Habsburg és Jagelló dinasztiákkal szemben meg tudja választani ezt a kis Jánoskát, akit nagyjából innentől fogva Korvin Jánosnak neveznek. Vajon mi történt ekkor? Vajon volt-e olyan humanista az országban, aki ennek a kulturális kampánynak a szolgálatába szegődhetett volna? Hát a föld fölött biztos, hogy nem volt. Mi történt? Hát ezt nem tudom, el szeretném kerülni a futball hasonlatokat, de hát megjelennek az idegen légiósok. Megjelennek az olasz humanisták, ott van néhány humanista Itáliában, ha éppenséggel van, hogy is mondjam, kereslet, akkor nem is maradnak fizetetlenül, és ez tart 5 évig. Felépül a kiteljesedik a Korvin könyvtár, amit nagyon nagyra tartunk, azt szeretném mondani, de azt szeretném mondani, hogy ebben az időben Európa számos részén már egy ilyen ördögszellentette csinálmánnyal kísérleteznek inkább, amit úgy hívnak, hogy nyomtatás.
Tehát egy rendkívül reprezentatív dolog elindul, ezzel párhuzamosan egy hódítás, tehát nyilvánvalóan hát ha nem tudunk egy nagy integrációba beilleszkedni, akkor integrációt kell hódítani magunk köré. Mindez addig tart, amíg hát a nagy király le nem hunja az ő nagy szemét. Azt szoktuk olvasni a tankönyvekben, hogy ezután, ha valami kultúra van Magyarországon, az is Mátyás király uralkodásának a kulturális kisugárzása, mint ahogy a holtembernek is nő még a szakálla. Azt lehet látni, hogy a következő nagyjából 10 évben még mindig egyetlen egy darab humanista szerző nincs, aki Magyarországon látta meg a napvilágot. Hát az a helyzet, hogy a humanista nem a bokorban teremaznak, egyetemre kell járni, amit tudom én, és a gonosz, nemzetidegen, éjjel-nappal a magyarság romlásán munkálkodó, az országot Mohácsba vezető Jagelló dinasztia alatt elkezdődik egy sokkal népesebb, sokkal tartósabb, még tulajdonképpen az ideiglenesen hazánkban állomásozó török csapatok idejét is túlélő humanista kultúra, egész egyszerűen a decentralizáció révén. Levegőhöz jutnak a püspökök. Például Szatmári György pécsi püspök, majd esztergomi érsek. Pakóc Tamás esztergomi érsek. Elkezdődik egy viszonylagos decentralizáció, levegőhöz kap az ország, és elkezdődik egy olyan felvirágzás, amit hát nem nagyon szoktunk emlegetni, mert hogy a kultúrtörténetet igen gyakran a politika történethez szoktuk kötni. Ez nem a jövő, hanem a múlt, de lehet, hogy vannak tanulságai a jelenre és a jövőre nézve is. Összefoglalva, ha jól értem, megerősítetted a kulturális decentralizációnak az igényét történelmi példán keresztül. Meg! Köszönöm szépen akkor még egyszer beszélgető partnereinknek, hogy itt voltak velünk a mai napon.